Üdvillő módon mindenkinek! Éppen csak, hogy felvettem a 11 kW-os inverter tesztet, amikor jött a következő megkeresés Csabától. Neki biza van egy 8 kW-os invertere, és kíváncsi lenne, hogy hát miként vélekedek, illetve hogy a tesztemen milyen eredményeket mutatna. Ez ugye a fő kérdéskör. A vicces az, hogy megadta a típusát, rákerestem gyorsan, hogy milyen típus ez, hogy néz ez ki, és teljesen megegyezik az előzővel, azzal a különbséggel, hogy ez az Anenji kategóriába tartozik, brandbe, márkának nem nevezhetjük, mert ezek nem márkák, ezek inkább brandek, de alapvetően ugyanarról a termékről van szó. És ugyanolyan súlyos, ugyanolyan nehéz, nem tudom mitől 11 kW az egyik, és miért csak 8 kW a másik. Na de nézzük meg ezeket a különbségeket, találunk egyáltalán különbséget a kettő között. Na meg a működés az, ami nagyon-nagyon fontos, hogy fog viselkedni, amennyiben mi azt rendeltetésszerűen kezdenénk el használni, úgy, ahogy azt a gyártó meghatározta, hogy ez tud működni hálózattal is, nélküle is, napelemmel is, napelem nélkül is, csak napelemmel is. A csomagban megtaláljuk ugyanazokat a dolgokat, mint amit az előző csomagban. Konkrétan, tessük meg, MC4 csatlakozó. Természetesen van ugye egy radkábelünk. Ugyanúgy van párhuzamosító kábelünk, ugye amivel összekötjük, és valahol még a piros vezetéket is láttam. Egy használatit és egy CD-t, ami mintha teljesen ugyanaz lenne. Természetesen ugyanolyan tömbszelencékkel van ellátva a készülék, de a tömbszelencék azok már be vannak szerelve, tehát előttem már valaki ezt már beszerelte, gondolom a Csaba természetesen. Tehát a készüléken, ha nem az lenne rajta, hogy Anenji, nem is tudnám megállapítani, hogy most ez Anenji, vagy éppen Elsun, vagy éppen Povland, vagy éppen bármi. Mint mondottam, valaki már beüzemelte a készüléket. Itt valami kis törés van rajta. Ezt nem tudom, ezt ki okozta. Ez így jött vajon? Hát majd a gazdája majd visszaigazolja. Vagy... Mert itt most nem sérülhetett meg, ugyanis a doboz alja egyáltalán nem sérült. Sem belül, sehol sem. Az az oldal sem sérült. És itt sem sérült, szóval nem a szállítás során sérülhetett meg, vagy legalábbis nem az ide szállítás során sérült meg. Nem tudott egyszerűen. Ugyanúgy elvihető kijelzője van neki, ugyanaz a gombkiosztás, száraz csatlakozó, USB, MC4 csatlakozó, ugyanúgy van neki egy sporszűrője, méretileg biztos vagyok benne, hogy felpászol a régi helyére. Itt pedig itt lesz a adattáblánk. Ez teljesen megegyezik. MPPT Solar Inverter, a modell neve ANY Max 8 kW TV, tehát Twin akar lenni, fehér és fekete, -10-től 50 fokig. Az inverter mód 8000 V per 8000 W, 48 volt 182 A, 34,8 A egyfázison, amennyiben ugye akut is töltünk, akkor a 60 A is bemehet. AC kimenetünk az 34,8 A egyfázison, tehát 8 kW-tól több nem mehet át rajta, papír szerint. És a napelem oldal az 4000 W 2 alkalommal. Hát ez nem írja, hogy külön MPPT-je vagy nem, majd mindjárt kiderítjük természetesen attól függetlenül. Névleges feszültsége pedig 240 volt DC, 500 volt lehet nyitott feszültségünk, és az MPPT működik 90-től 450 volt DC-ig. Megtörténtek a bekötések. Konkrétan egyébként, mintha ugyanaz az inverter lenne előttem, mint előző alkalommal. Tehát ugyanazt a helyet foglalja el, ugyanazok a fülei, semmit nem kellett módosítani az égvilágon, ugyanazok a... Csak ez Anenji. Tehát ugyanúgy itt van neki ez a kis LED díszítése, stb. Ugye, twines ez is, lemezfülek. Hát egyszerűen hihetetlen. Nagyon kíváncsi vagyok egyébként, hogy valami különbség lesz-e egyáltalán közte, azon kívül, hogy ez 8 kW-os. Megtörténtek a bekötések, háromszorosan ellenőrizve minden,
teljesen jó. Mivel hogy este van, az akusteszttel fogok kezdeni, kicsit nagyobb lesz az izgalom legalább a hálózattal, természetesen hálózat is fogok rá kapcsolni, és megnézzük, hogy mit teszik a hálózatba önmagában. Na tehát akkor megindítom a kondi előtöltést soros izzóval. Gyönyörű szépen megy föl a feszültség. Immáron már 50 volton vagyunk, 52, közel 54 volton vagyunk, tehát felkapcsintom a egyes akkumot, felkapcsintom a kettes akkumot. Jó. Lássuk akkor, hogy indulunk. Visszaszámlálás van. Természetesen RGB ledek is világítanak. És jó, azt hittem már, hogy nem akar visszagyúlni, nem tudom mennyire adja át egyébként, most kék színben világít. 230 voltunk van. Itt is vissza van igazolva. Hallgassuk meg a hangját. Oké. Némítom. Nézzük akkor meg a főkijelzőt, hogy miből állunk. Tehát van nekünk egy AC bemenetünk, ami per pillanat 0, kimenet 230. PV1 0 volt, 0 ampere, 0 watt. PV2 úgy szintén 0 minden. Batériát nem töltjük semmivel. Batériát nem merítjük. Nem töltjük, ugye. 53,3 volton vagyunk per pillanat. 50 Hz. 0%-os a terheltség, 0 volt ampere, 0 watt, és 230 volt, ott közben megjelent itt. Másodlagos kimenetünk is, 0 ampere, 0 wattóra, egy teljesen szűz készülékkel állunk szembe, ez lenne a dátum, ez az óra, ami nem jól jár per pillanat, és akkor így ennyi. Gyakorlatilag körbe is értünk. A beállítások szerintem teljesen megegyeznek az előzővel. Igen, tehát ugyanúgy USB-be vagyunk. 60 ampere a maximum töltés, na mondjuk ezt már akkor én veszem is fölfele. Szépen 100 amperre. APL, mehetünk akár UPS-be is. AGM, hát megyünk akkor akármibe. Userbe. Na de most ezt nem fogom itt végignyomkodni ugyanazt teljes mértékig. Tehát az előző videóban elmagyaráztam mindent, hogy a fontos részeket, tehát ez ugyanúgy ott van a 28-asnál a párhuzamos kötés, a stb. Tehát ugyanúgy nem equalizálunk, nem csinálunk semmit. Az ilyen dolgok nem érdekelnek bennünket. Tehát akkor indítom a kínzó tesztet. Csak akuról. A kínzó eszközök felsorakoztak. Húzzuk meg egy kicsit a bajszát, hadd lássuk, hogy reagál a terhelésre. Tehát legelőször is felkapcsoljuk a két kimenetünket. Itt oda bicegtetek, már jó előre. A kimeneti teljesítményre. És akkor nézzünk egy jellegzetes kompresszor indítást. Szép! Tetszik, tetszik. Alapterhelés. Úgyis hideg front van. Na tehát. 1,8 kW, kész. Plusz kompresszor. Minden további nélkül. Jó. Akkor én azt mondom, hogy vannak itt nekünk még eszközeink. Lássuk, 4,7.
Na most ne felejtkezzünk meg, ez egy 8 kW-os inverter, nem 11-es, szóval 4,8-ra húzom rá először a kompresszort. De minden további nélkül egyébként. Úgyhogy akkor adunk neki még 2 hősösit. És akkor így vagyunk 5,76 kW-nál, plusz a kompresszor akkor. Most láthatjuk azért már 120 ampert kiveszünk az akuból. Jó van, na. Oké, meggyőztetek. De az olajradiátort akkor se hozom ide. 6,27. Ott van. És akkor lássuk a kompresszort. Kérem szépen, meg se kottyan neki. Ott van a 8 kW. Ott van. Itt kéne elkezdeni neki villogni. Ott a sarokban meg a túlterhelés jelző. Valamennyi időre azért várni kell, hogy ne, rögtön nem fog megjelenni. Mikor lesziszent, úgy megijeszt, 9 kW-nál jártunk, még csak meg se villant a fault. Semmi. Mintha a 11-es lenne előttünk. Borzalmas, hogy mennyire fújja a meleget itt minden, úgyhogy... Figyelj! Ennyi. Hihetetlen, hogy mennyire fújja a meleget. Bár télen fűtene így. Hibátlan. Már majdnem azt mondom, hogy egyébként én is 11-esre vágyom. Csak olyanra még nem táplál be természetesen. És hát elég lenne egy 8-as is. Mondjuk elvileg annak nagyobb az MPPT-je. Na, lényeg a lényeg. Kompresszorunk feltelt, végigment az összes hősösi, tehát ő egy induktív terhelés, rezisztívek, minden további nélkül indította, tette, vette, simán túlmentünk a 8 kW-on, 9 kW felett is jártunk, egyáltalán semmi probléma nem volt vele, tehát ez nagyon-nagyon jó. Hibátlan mondhatni ebben az üzemmódban. Mivel most akus üzemmódban vagyunk, tökéletes alkalom arra, hogy megnézzük, hogy van-e penrelénk, tehát mérek fázis és nulla között, 230 volt, ott van, mérjünk egyet védő és fázis között, 230 volt. Na mérjünk egyet akkor a nulla és a védő között, 0 volt, van penrelénk. Csodálatos. Folytassuk akkor olyan dolgokkal, amihez nem kell napfény. Például nézzük meg azt, hogy mi történik akkor, ha kap a készülék hálózatot, milyen teljesítményfelvétele van. Tehát fel fogom kapcsolni neki a fázis nullát, elvileg neki át kellene állni bypass üzemmódba. Megtörtént, bypass van. És erre varjál gombot. Hogy lehet ilyen keveset felvenni a hálózatból? Alig 10 wattot vesz fel. 6 watt. És valahol 13 watt között ugrál. Hát ez hihetetlen. Hát ilyen takarékost én még nem is láttam. Hogy lehetséges ez?
Elárulom a titkot, nincs itt semmi nagy titok. A hálózatból valóban nem nagyon vesz semmit, tehát hatásos nem megy bele, viszont cserébe az akut meríti 2,1 amperrel. Tehát bypassban megyünk, itt-ott gyakorlatilag elpocsékolunk 2 ampert, 100 wattot az akuból, plusz 10 wattot a hálózatból. Egy kicsit azért ez így durva. Na de akkor nézzük meg azt, hogy mi történik, amennyiben visszaállunk SB üzemmódra, és a hálózat jelen van, akkor mi jön a hálózat irányából. Tehát akkor hosszú enter. És jó lesz nekünk az SB üzemmód, nem kell tovább a bypass. Itt továbbra is ugyanaz van. Nem jól nyomtam meg a gombot, vajon megint? Tehát SB üzemmódot kérünk, köszönjük. Megtagadja. Nem áll vissza. Jó, természetesen velünk nem szúr ki, elveszem tőle a hálózatot, és gyönyörűségesen át fog állni. Megtörtént, most visszafelkapcsolom neki a hálózatot, most viszont SBU-ba kéne, hogy maradjon, legalábbis az eddigiek során így csinált, így van. Na ilyenkor mit teszik a hálózatból? 45 wattot teszik a hálózatból folyamatosan, amikor akuról táplálkozik, és itt csak a hálózat ikon van. 45 watt, ott van. És az akuból is kér, úgy látom, hogy majdnem 1 ampert. Az szép. Itt csak 100 wattot teszik. Üres járatba. Mondhatni fele-fele. Jó. De működik, az a lényeg. Sajnos nem áll vissza ez sem. Az viszont szomorú. Éppen az a teszt folyik, hogy tud-e kommunikálni az akuval, vagy sem. És már kezdtem feladni egyébként, mert ugyanazt a tortúrát csináltam végig pont, mint az előzővel. És egyszer csak így jó lett. Konkrétan úgy lett jó, hogy a lítium C-t választottam ki. Nézzük csak. 120 ampere, ezt saját magától húzta be egyébként, tehát nem én. Az APL-t is magától állította át, és lítium C-t választottam ki, amire még kíváncsi vagyok, ha már így elkezdett kommunikálni és működik is. Igen, most már százalékos értékben látjuk itt a dolgokat. És egy dologra kíváncsi vagyok még, hogy a feszültséget hova állította be. Sehova, 56,4. Tehát a feszültséget nem állította át. Tehát itt most beszélget, de igazából neki be kellett volna húzni azt, hogy 55,3 volt. Flyra mondjuk 54 van, de szerintem ez a savas érték, úgyhogy ez szok 0. Hát maradjunk annyiba, hogy itt is bugos. Tehát nem úgy működött, mint a MPP Solar, viszont úgy tesz, mintha valóban beszélgetne, ugyanis, hogyha itt elkezdek felfele menni, itt lesz nekünk egy olyan opciónk, hogy BMS P08, G01, tehát az a BMS-hez tartozik ez a dolog, tehát felébe, harmadába kommunikál. Olyan megy is, meg nem is. Nem értem, hogy miért. És erre varják gombot. Ahogy leállítottam a felvételt, 4-es kóddal elkezdett villogni, hogy ő szerinte kevés az akku. Most meg abba hagyta a 4-es kódot, és most meg csak 1 bár van. Mondom én, hogy valami nem jól működik itt a háttérben, ennek nem így kellene működni. Egyébként ez a készülék is rendelkezik beépített Wi-Fi-vel, amennyiben ezt beregisztráljuk, akár a SmartS-en keresztül, onnantól kezdve ugye nem csak a SmartS-en tudjuk nyomon követni, hanem a Desk monitoron is. Ugyanazzal a felhasználó név jelszóval kell bejelentkezni a weblapon is, és ugyanúgy látni fogjuk a készüléket, hogy éppen mit csinál, ugyanazzal a késéssel, ugyanazzal a mindennel technikailag. Tamás írt nekem egy levelet, hogy ő próbálta használni az én beállításaimat, ami az 55,3 volt maximum töltés, és neki nem töltődött fel az akku teljesen.
Nem tudom, hogy milyen akkuval rendelkezik alapvetően, de én ezeket használom már, hát elég régóta kísérletezünk itt velük. Amint az látható, 250-es vezeték jön be ebbe az akuba, itt pedig len 2 darab 10-es vezeték csak az, ami átcsatlakozik. Ugye nem a kereszt megcsapolás van, mert nem akart odaérni a vezeték, ahova akart, nagyon feszült, húzta lefel az asztalról a dolgokat, ezért oda kötöttem. Nyilvánvalóan ő jobban töltött, ő kevésbé töltött, de nem azt jelenti, hogy nem fog feltöltődni és kiegyenlítődni, csak azt jelenti, hogy sokkal később fog kiegyenlítődni. Konkrétum, nézzük meg, hogy mi történik. Itt van a vastagkábellel bekötött akku. 55,2 voltunk van, tele van gyakorlatilag már, utolsó kis milliampereit szívja befele, ameddig a 2-es számú, az még 50 pár amperrel húzza befele, ő is közel van egyébként a teljes töltéshez, és 55.3-nál ne fog tiltani, ez leesik az áram. És egyébként, ha itt is fogom hagyni, hogy ő már pedig lent töltsön, a feljebb veszem a töltőfeszültséget, mint ahogy Tamás írta, hogy 57 voltra fel kell venni, hiába veszem fel 57 voltra, az akku nem kér többet egyszerűen. Ha megzöldülök, akkor se. El fog érni az 55.3-ot, és 100%-os lesz, és ki fogja magát nullázni. Lássuk akkor a következő tesztet, ami a hálózatteszt lesz. Konkrétan a sárga inverterből fogjuk kapni a hálózatot. Nulla terhelés van rajta. Jelen pillanatban a készülékünk az USB módba kellene, hogy átálljon, emlékeim szerint, de mindjárt visszaigazolom. USB mód. Amit még nem néztünk meg a tegnap este, az az, hogy PV1 245 volt, PV2 361 volt, tehát Dual MPPT is, valóban. Itt vannak az órácskák. Vajon mi fog történni, ha én adok neki hálózatot? Hát nézzük meg, mert jobb ötletem nincs. Villog a színuszjel. Bypass van. Szomorú vagyok. Ezért vagyok szomorú. Na de velem lehet játszani. Semmi gond. Teszünk alapterhelést. És megkísérlünk újra beállni hálózatra. Hadd lássuk, hogy mi történik. Watt, 15 hát ez 180 és 200 watt között P-szól. Jó, akkor elindítok egy fogyasztót. ,7 és 10-20 watt között P-szolunk továbbra is, egy fogyasztóval is. Nézzünk 2 fogyasztót. Két fogyasztóval is továbbra P-ba vagyunk. 170, 100, hát 160 watt körül. Jó. Akkor hozok még egy fogyasztót. Tehát ott tartottunk, hogy 2 fogyasztóval még mindig P-ba voltunk. Lássuk akkor, hogy előről a dolgot. Most jelen pillanatban nincs alapfogyasztásunk. Hát ez 180 és 200 watt között van P-ba. Egy fogyasztó, 2 fogyasztó. Ezt tudjuk, hogy ez nem segített pozitívba kerülni. Se egy, se 2. Indítom a harmadik fogyasztómat. Na most valami történik, mert már 280 wattra, 300 wattra ugortunk, de nem tudjuk, hogy pozitív vagy negatív. Továbbra is negatív, tehát és 8-as kóddal megállt úgy, hogy egyet állítottam meg a 3 közül.
Akkorát visszarúgott, nagyon keményen betáplál a készülék. Már majdnem meg akartam egyébként dicsérni, hogy üres járatban sokkal csendesebb, mint a 11-es, de hiába csendesebb, hogyha egyszer ennek se lehet adni hálózatot, és ez még csak pozitívba se vágja magát 500 valahány wattól, hanem már kilowatt fölé mentünk bőséggel, majdnem 1,5 kilowattot sorultuk, és még mindig negatívba maradt, tehát ráadásul egy fogyasztó megállításával akkorát visszarugott a hálózatra, hogy leállt a sárga. Hát ez volt a Utility Mode, ahol nem volna szabad a hálózatból csak venni neki villanyt. Hogyha átteszem ezt a dolgot Submode-ba, lássuk, hogy akkor mi változik. Konkrétan semmi. Elindítok egy fogyasztót. Végig negatívban marad, elindítok még egy fogyasztót. Hát akkor elindítok még egy fogyasztót, legyen 3 fogyasztónk. Akkor is negatívban marad. És pedig len már fogyasztunk 1,67 kW-tal. Hát akkor mennyi fogyasztót tegyek rá, hogy pozitívba menjünk át? Ez így nagyon-nagyon problémás, és ha most megállítom, megint 8-as kóddal le fog állni az egész mindenség. Vajon tényleg? Tényleg. Azt elmondhatom, hogy ők nagyon örülnek ennek a sok inverter tesznek, ugyanis nekik ez mindig egy kis potyavillany. Hadd lássuk, hogy valamit csipákolt, ami azt jelenti talán, hogy jó. És akkor hallgassuk meg a hangját, hogy milyen a hangja, és természetesen megnézzük a hőemelkedést is, amennyiben eltelt valamennyi kis idő. Ugyanis ez egy szép kis, hát amint azt már tudjuk, 6,7 kW körüli terhelés. Ezt ugye most napelem és akku segítségével fogjuk csinálni. PV1-ből kapunk 1,83 kW-ot, PV2-ből pedig len 4 kW-ot. Jó. Na, hogyha felleg jön, akkor ugye akkuból fog menni, jelen pillanatban konkrétan az akkuhoz. Hát egy kicsit hozzányúlunk, maradjunk annyiba. Egy ilyen 20 ampere forma jön az akkuból, de ezt vissza tudjuk igazolni. (18). Igen, a mutatós műszeren 20-at olvasok le. Már egy ideje üzemel a készülék, és konkrétan itt a bekapcsológomb körül van valami nagy melegség, ugyanis ott a legmelegebb. Természetesen az MPPT, ami a legmelegebb, megint csak. Ott a tekercsek melegedhetnek benne nagy valószínűséggel. Itt fent szívja be a levegőt. Ugye itt ezen az oldalt is szívja be a levegőt. Itt lent pedig lefújja ki a levegőt. Egyébként tök normális hőmérsékletű minden. Ugye itt máskor is ilyen magasabb hőmérsékletet mértünk, amikor itt ilyen nagyobb áramok jöttek be folyamatosan. Ez a napelem vezetékünk. Ez pedig az elmenő vezetékünk, 33 fokos. Én semmi kirívó melegedést nem találok. A Csaki környékén azért nem hideg. 41 fok. Na, amúgy teljesen jó alapvetően. Tökéletesen teszi a dolgát, pedig len kihajtjuk több mint 80%-ra, mert 6,6 kW-tal toljuk. Az autótöltés meg is volt, hát azért
32 amperen, egy kicsit másképpen zajlanak a dolgok, mint 20 amperen, meg 16 amperen, 12 amperen és társain. Nagyon jól viselkedett az inverter, tökéletesen tette a dolgát. Van itt nekünk ugye 3 gombocska. Itt a középsőt, ha megnyomjuk, és folyamatosan nyomva tartjuk, bejön ez a USB, Sub és SBU, és kiválasztjuk, hogy például az SBU hány órától hány óráig menjen. És így tovább természetesen. Tehát programozni lehetne a készüléket, hogy mikor menjen hálózatról, mikor menjen akuról, mikor menjen kiegészítő módba, és így tovább. Természetesen értelme nincs neki innentől kezdve, hogy nem engedhetjük hálózatra, hogyha van napelem is, de akár lehetne természetesen. Összességében egy nagyon jó kis inverterrel állunk szembe, mindaddig, ameddig hálózatot nem kell neki adni. Méretileg, kinézetre teljesen megegyezik az előzővel, ami különbség van a 11-es és a 8-as között az, hogy ez 8 kW-os, ami különbséget még véltem felfedezni az, hogy ez halkabb, határozottan halkabban teszi a dolgát üres járatban is, és terhelés alatt is, pedig hardveresen valami nagyon hasonló lehet, nagy valószínűséggel. Ezen kívül mondhatni teljesen egyformák. Ami nekem furcsa, az az, hogy nem igaz, hogy van egy gyártó, aki gyárt invertereket. Nyilvánvalóan ezek a kisebb kis cégek ilyen kis brandeket adnak hozzá, mint Anenji, meg Easun, meg Povland, meg Kultek, meg stb. Mindenféle fajta nevekkel illetik a dolgot, és nyilvánvalóan az oldalának címke is úgy fog változni. De hogy senki nem nézte meg, hogy itt több 100 wattos betáplálások vannak a hálózat irányába, ez egyszerűen számomra hihetetlen. Vagy ennyire mindegy az egész világon, hogy mi történik? Egyedül nálunk van ez a probléma? Mert akár ez is lehet. Bár szerintem nincs mindenfele ilyen szabadjára engedve, hogy nyugodtan lehet betáplálni. Szóval azért az elvárt lenne, hogy ne tápláljunk be engedély nélkül mindenféleképpen, főleg, hogy egy off-grid inverterről beszélünk, aminek van beépített töltője és bypass funkciója. Na de hát ez van, ez ellen úgyse nem tudok tenni semmit. Megnéztük, egyébként nagyon köszönöm szépen a Csabának, hogy eljuttatta, és hogy megnézhettük, láthattuk, hogy hogy működik, milyen tulajdonságokkal rendelkezik. Ha tetszett a videó, nyugodtan dobhatsz egy lájkot. Ha nem tetszett, akkor meg dobhatsz egy lájkot. Következő videóig is, macsá!